Sziasztok! Ebben a mai videóban a Meilan kínai cégnek a bringás kompjúterét fogjuk megnézni, GPS-es bringás kompjúterét fogjuk megnézni, amivel nem titkolt céljuk, hogy a Wahoo és a Garmin által uralt GPS-es piacra szeretnének betörni, és ez az óra nem más, mint a Navihood L1-es, ezt fogjuk most megnézni. A transzparencia jegyében szeretném elmondani, hogy ezt a készüléket a Meilan cég nekem ingyen és bérmentve küldte el, hogy teszteljem, próbáljam ki és mutassam be. Úgyhogy ezt mindenképpen el szerettem volna mondani, mielőtt még bemutatom ezt a készüléket. Maga a készülék az egy $140 ársávba tartozik. Ezt majd mindenki eldönti magának, hogy ez milyen árérték arányt biztosít számára, illetve hogy mi az, amit ő gondol róla. Maga a készülék egy IPX7-es vízállósággal rendelkezik, fekete-fehér kijelzővel és nyomógombos működéssel, tehát nincsen érintőképernyős tapis dolog benne, de akkor nézzük, hogy mi van a dobozba. Magába a dobozba kapunk egy szimpla használati utasítást, illetve egy ilyen egyszerű bemutatót. Kapjuk a készüléket egy nylon csomagolásba. Ehhez kapunk egy USB-C töltő, illetve adatkábelt, egy negyedfordulatos kormányra és kormányszárra rögzíthető rögzítést, ehhez 4 darab gumi rögzítőpántot, valamint egy ilyen elhagyás, leesés gátló hordszíjat, amit tudunk rögzíteni a készüléken, illetve a kormányunkon, kormányszárunkon. A bemutatott tartozékok alapján nem újdonság, hogy USB-C-n keresztül tudjuk etetni a készüléket. Ez úgy gondolom, hogy 2023-2024-ben már nem hogy kuriózum, hanem alapvető, elvárható dolognak kell lenni egy ilyen technikai eszköznél. Magát az USB portot azt itt az alján találjuk. Egy ilyen elég jó vaskos, dupla szigeteléssel ellátott gumidugó zárja le. Ezt elég nehézkes beledugni, de a üzemóridőnek hála, ezt nem olyan nagyon sokszor kell ezt majd elvégeznünk. 1700 mAh aksia van, ez durván egy 25 órás üzemidőt mutat. Nyilván a hozzá csatlakoztatott szenzorok, illetve az útvonalkövetés és egyéb funkciók mentén ez csökkenhet, de azért egy 1700 mAh aksi szerintem egy eléggé jó egy ilyen készülékben. A helymeghatározás az órában GNSS alapú, ami azt jelenti, hogy nem csak GPS műholdakkal tartja a kapcsolatot, hanem a többi Galileo, GLONASS és egyéb műholdakkal is képes kapcsolatot tartani. Magát a GPS antennát ebbe a kis kidudorodásba helyezték el. Egyébként az óra egyik úgymond fő funkcionalitása, vagy fő erénye, hogy nagyon gyors helymeghatározást ígér. Melegindításkor ez 5 másodperces helymeghatározást eredményez, amit egyébként kipróbáltam, és tényleg eléggé gyorsan talál, és stabilan talál, megfogja a jelet. Úgyhogy ebből a tekintetből teljesen jó a készülék. Nem volt egyszer sem olyan, hogy elvesztette volna a jelet. Még sűrűbben beépített helyeken is belvárosban sétafikáltam vele, csak azért, hogy kipróbáljam, hogy tényleg mit mutat, és ott sem volt ilyen jellegű probléma vele. A GNSS helymeghatározáson kívül az óra az rendelkezik barometrikus magasságmérővel, ebből adódóan magát a magasságot, az indulási magasságot azt kalibrálni kell, illetve érdemes. Erre az alkalmazásban van lehetőség, tehát egy érintéssel gyakorlatilag az éppen megtalált GPS pozíciójához tudja igazítani a barometrikus magasságmérőnek az alapvető adatait, és utána innentől kezdve barometrikus módon mehet a magasságmérés. Az óra konstrukcióját tekintve tök jól össze van szerelve, tök jó minőségű anyagokat használnak. Ez egy zöld színű készülékházzal érkezett, én kifejezetten ilyet szerettem volna, létezik még szürke színű házzal is, de szerintem ez tök menő, ez a zöld készülékház. Az oldalán találunk 3 gombot, illetve az előlapján találunk 3 gombot, ezekkel tudjuk úgymond irányítani, illetve az extra mélyebb beállításokat azt én az alkalmazással javaslom elvégezni. Maga a készüléknek még egy érdekessége a többi konkurenséhez képest,
egy jelentős változás, hogy a hátulján lévő negyedfordulatos rögzítési pont az alumínium cserélhető, de alumíniumból került kialakításra, ezért ennek a fülei valószínűleg nem fognak letörni, úgy, mint a hasonló készülékeknél. Ugye ezzel már többen ugye a Brightonnál is, illetve a Garminnál is belefutottak abba, hogy ezek a fülek hajlamosak letörni egy-egy esésnél, vagy akár úgy is, hogy elérik az idő előre haladtával. BLE 5.0 és N+ kapcsolaton keresztül tudunk hozzá csatlakoztatni különféle szenzorokat. Nyilván az alapvető sebesség, pedálfordulat szenzor, ezeknek a kombója, a wattmérő, a pulzusmérő, valamint a Di2 váltórendszernek a szenzorjait, illetve jeleit tudja megjeleníteni. Ezen kívül van hőmérséklet szenzor kompatibilitása is, tehát ez a Core testhőmérséklet szenzort is tudunk hozzá csatlakoztatni, valamint van egy külön a Meilan által fejlesztett irányjelzős lámpájuk, amivel szintén tud kommunikálni a készülék, és jópofa dolog, hogy ha ezzel összepárosítjuk az órát, és útvonalkövetés van beállítva, hogyha az útvonalkövetés azt mondja, hogy forduljunk balra, akkor a hátsó irányjelző lámpánk is elkezd balra villogni. Érdekes jópofa funkcionalitás, én nem tudtam kipróbálni, mert ilyen lámpával nem rendelkezek, de azt is mondják, hogy erre is képes, úgyhogy eléggé széles körben használható. A wattmérőt azt olyan szinten tudtam használni, hogy magát a Tax Flow görgőmet is felismerte wattmérőként, és ugyanazokat az adatokat láttam gyakorlatilag Zwiften is, mint magán a Meilan NaviHood L1 kijelzőjén. Mint említettem, egy 2,6 colos fekete-fehér kijelzője van a készüléknek, amint 13 lapozható oldal jeleníthető meg. Ezeknek a tartalma nyilván személyre szabható, ehhez az alkalmazást ajánlom, azzal lehet a legjobban ezt úgymond személyre szabni. Magát a rács nézetet is tudjuk módosítani, de ezt tudjuk nagyítani, kicsinyíteni magával az oldalsó gombokkal is. Ezt olyan szinten tudjuk megtenni, hogyha teljesen belenagyítunk, akkor 2 darab kijelző szegmens marad, és így brutál nagy karakterek jelennek meg a kijelzőn, tehát azok számára is látható lesz ez, akik esetleg kevésbé jól látnak, vagy akik olvasószemüveget használnak mondjuk olvasáshoz, úgyhogy szerintem ez is egy nagyon jó dolog. Tényleg brutálisan nagyok a számok így rajta, de hogyha szeretnénk minél több információt a kijelzőre, akkor egészen ki tudunk zoomolni, és akkor egy nagyon részletes, több szegmensből álló képet látunk. Ennek a 13 lapnak az egy része az teljesen személyre szabható, egy része viszont funkcionalitáshoz kötött. Gondolok itt arra, hogy mondjuk egyen az útvonalkövetés van, és emellett még tudunk rácselemeket megjeleníteni rajta. Egyen van például a magassággörbe, amit eddig teljesítettünk, egyen van az útvonalunk, amit meg tudunk nézni ilyen csiganyál formában, illetve pulzuszónákat oszlopdiagramként, illetve az erőmérőnek az adatait is oszlopdiagramként ki tudjuk rakni magára a kijelzőre, úgyhogy ez is egy tök jó dolog, de gyakorlatilag ilyen grafikus megjelenítés is van rajta, nyilván fekete-fehérben, tehát ez nem egy olyan nagyon színes szagos történet, de a fő információk ugyanúgy látszanak rajta. Ezek közül nekem nagyon tetszik amúgy ez a magassággörbe, amit a kijelzőre ki tudunk rajzolni, ami ugye a már megtett utunknak a görbéjét jeleníti meg. Szerintem ez egy nagyon hasznos dolog. Nyilván nem azoknak, akik az Alföldön kerékpároznak, hanem akik inkább a hegyekben róják a kilométereket, de jó azt látni, hogy mennyit mentünk eddig, úgymond szintbe, és ez grafikusan megjelenítve talán sokkal jobb, vagy sokkal jobban emészthető, mint az, hogyha csak simán méterben lenne kijelezve. Mindenféle ilyen metrikát ki lehet jelezni, amit mondjuk egy szenzor által kapunk, vagy amit GPS alapján érzékel. Ezen felül még akár a barometrikus nyomást is ki tudjuk rakni, vagy akár a akkumulátor százalékos értékét is ki tudjuk rakni egy szegmensként, ha az minket érdekel.
itt tényleg csak a képzelet szab határt, hogy ezek közül a lapokat hogyan állítjuk be saját magunknak. Mint említettem, van benne útvonalkövetés, ezt szigorúan útvonalkövetésnek nevezném, ez egy ilyen csiganyálszerű útvonalat rajzol gyakorlatilag a kijelzőre, és ezt tudjuk utána követni. Térkép nincsen mögötte, térképen meg tudjuk rajzolni az alkalmazáson, vagy egy GPX fájlt fel tudunk tölteni az alkalmazásba, és ezt át tudjuk küldeni a készülékre, majd ezt pedig gyakorlatilag egy gombbal, ezzel a jobb oldali gombbal hosszan megnyomva tudjuk elindítani, és akkor úgy jelenik meg maga ez a csiganyálszerű dolog, nem tudom, hogy itt mennyire látszik, és azt is jelzi nyilván, hogyha letértünk az útról, és hogy merre kell visszanavigálnunk az útra, tehát így vissza tudunk találni az útra. Írja, hogy milyen utcán vagyunk, milyen utcán kell kanyarodni, illetve az útvonal utasításokat nem csak egy ilyen balra-jobbra nyíl fogja jelölni, hanem ezt úgymond kibővítették, és különböző útvonalutasítások vannak, tehát tud még mondjuk körforgalomba is mutatni, hogy merre kell menni, és egyéb dolgok. Így már részben említettem a mondókámba, hogy ugye van hozzá egy mobil alkalmazás. Ez egy tök jó kis letisztult alkalmazásnak tűnik. Látszik, hogy gondolkoztak rajta, és van mögötte fejlesztés. Nyilván a mai világban ezek a mobil alkalmazások azok, amik vízválasztóak lehetnek ezeknek a készülékeknek a piacán. Gondolok itt arra, hogy ha valahol mondjuk döcögős a feltöltés, sokszor van szerverhiba, elvesznek az adatok, az bizony komoly presztízsveszteség lehet egy gyártó számára, és úgy gondolom, hogy minden gyártónak itt kell felkötnie a gatyát, és itt van az a fő különbség a gyártók között, ami meghatározza majd a piacot, mert igazából a készüléknek az összeszerelés minősége, GPS jelvétele, stb. Azok teljesen rendben vannak. Magával az alkalmazással sem volt problémám, ez idáig teljesen jól mentek a feltöltések, több edzést, illetve utat is feltöltöttem már próbából. Vannak külön social médiás funkciói az alkalmazásnak, gondolok itt arra, hogy egy ilyen feedet láthatunk, hogy a környező emberkék hogyan mentek, miket csináltak, ugyanúgy, mint mondjuk Stráván. Kicsit úgy látom, hogy ötvözni próbálták a Strávát és a Garmin Connect funkcionalitásait, ezzel próbálnak úgymond piacot nyerni, vagy piacon helytállni. Magában az alkalmazásban egyébként tök egyszerű volt beállítani az órát, tök jól ment a csatlakoztatása, minden. Természetesen tudjuk csatlakoztatni a különböző sporttal kapcsolatos alkalmazásainkat, mint például a Strava, Training Peaks, Komoot, Google Fit, stb. Tehát oda is át tudjuk tolni az adatokat. Magában a készülékben nincs olyan nagyon sok memória, ugyanakkor, hogyha csatlakoztatjuk magához a Meilan alkalmazáshoz, automatikusan ugye felszinkronizálja az edzéseinket a felhőbe. A felhőbe 3500 km-nyi rögzítésre van lehetőség, tehát annyit tudunk feltolni a felhőtárhelyünkbe, és innentől kezdve gyakorlatilag, ha feltoltuk a felhőtárhelybe, magáról a készüléknek a memóriájáról törlődik a rögzítés, ezzel is megakadályozva azt, hogy megteljen a készülék memóriája, és hogy ne tudjunk újabb edzéseket rögzíteni. Az appal kapcsolatosan van még egy extra funkció, amit tud. Van egy kódfunkció benne, tehát le lehet zárolni magát a készüléket. Ez akkor jöhet jól, hogyha szeretnénk, hogyha más idegen ne férjen hozzá az adatainkhoz, amit a készüléken tárolunk. Lehet, hogy ez nem egy olyan nagy számú embert érint ez a probléma, de akinek ez fontos, van rá ilyen lehetőség, tehát itt az a lényeg, hogy lekódoljuk magát a készüléket, és hogyha az alkalmazással nem lépünk be, egy kódot beírva, akkor nem tudjuk használni magát a GPS-t sem. Ha engedélyezzük az értesítésekhez a hozzáférést az alkalmazásban, akkor tudunk fogadni a készülékre is értesítéseket, telefonhívásról, SMS-ről, Messenger üzenetről, mi egymásról. Nyilván ez akkor lehetséges, hogyha
a készülék bekapcsolt állapotban van, és maga a telefonunkba is el van indítva az alkalmazás, de erre is van lehetőségünk, hogyha valakinek erre van szüksége. Egy nagyon hasznos kis funkció, én a Brightonomon ezt előszeretettel használom, úgyhogy itt is bekapcsoltam ezt a funkciót. A készüléken történő lapozáskor van még egy tök jó kis funkció, ami nekem nagyon tetszik, ez pedig nem más, mint hogy a készülék alján a lapozás közben megjelenik egy ideiglenes jelzősáv, ahol azt láthatjuk, hogy éppen a 13 lap melyikén tartózkodunk. Ez tök jó, tök hasznos kis funkcionalitás, teljesen egyszerű, de nagyon hasznos, mert e között a 13 lap között sokszor összekavarodhat, eltévedhet az ember, hogy éppen melyik lapon tartózkodik, és így igazából vissza lehet találni úgymond a kezdő oldalra tök egyszerűen. Az alkalmazásban van még egy olyan funkcionalitás, hogy ha végeztünk az edzésünkkel és azt áttöltöttük magára az alkalmazásra, illetve a felhőtárhelyünkbe, akkor utána erről az útvonalról tudunk csinálni egy műhold képre vetített 3D-s videót, amivel végig tudjuk követni, hogy merre jártunk. Hasonlóképpen, mint egy Relive videó, gyakorlatilag le tudjuk menteni videóformátumban, és utána ezt meg tudjuk osztani barátainkkal, vagy akivel szeretnénk. Nos, tehát ezt tudja a $140 Navihood L1-es. Kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok róla. Szerintetek ezzel a funkcionalitással, illetve kialakítással, meg minden egyébbel megállja a helyét a piacon? Nyilván ezt majd az idő el fogja dönteni, de a Meylannak a kommunikációjából úgy érzékelem, hogy ezt elég erősen komolyan gondolják, és valószínűleg van még a tarsolyukban egy-két dolog a közeljövőben, amit majd piacra fognak dobni. Úgyhogy jelenleg ez a bemutató ennyi lett volna. Hogyha tetszett, vagy érdekesnek találtad, akkor kérlek nyomjál rá egy lájkot, és hogyha még nem tetted meg, akkor iratkozz fel a csatornámra, ezzel nagyban segíted a csatornának a működését, illetve azt, hogy minél több emberhez eljussanak ezek a videók. Köszönöm, hogy megnézted. Sziasztok!